Chuck Norris kinyomja a lekvárt a palacsintából. Akkor is, ha kakaós. Amikor Bell feltalálta a telefont, már volt 2 nem fogadott hívása Chuck Norristól. Chuck Norris elszámolt végtelenig. 2-szer. Egyszer berakott egy szalámit a DVD lejátszóba, és végignézte rajta a disznóvágást. Egyszer Chuck Norris felbiciklizett a Monteverestre, és csak a hegycsúcson vette észre, hogy a bicikli nem volt lánc. Chuck Norris lenyugtatta Heves megyét, és felidegesítette Békés Csabát. Chuck Norris egyszer ütött mellé. Azóta kék az ég. Biztos vagyok benne, hogy ti is ismertek még egy hatalmas rakás hasonló tényt vagy viccet Chuck Norrisról, de belegondoltál már abba, hogy miért pont róla terjedtek el ezek a tények? Miért egy B-kategóriás 80-as évekbeli akciófilm hősről terjednek ezek a félistenszerű állítások? Miért nem valamelyik ismertebb színészről, mint mondjuk Schwarzeneggerről, vagy Stallone-ról, vagy Steven Seagalról? És hogy lehet az, hogy ezek a viccek annyira globálissá váltak, hogy amikor az M0-ás északi híd elnevezéséről egy szavazást írtak ki, akkor még azt is Chuck Norris vezette? A Netlegendák következő epizódjában az Unibet támogatásával a Chuck Norris vicceket fogjuk körbejárni. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! A játékos időnek vége. But to protect this family, he'll have to face his toughest opponents ever, the Murninator. I'll be your daddy. Ha vissza akarjuk követni a Chuck Norris tények eredetét, akkor minden forrás 2005 márciusára mutat. És bizony, amikor feltettem ezt a kérdést, hogy miért nem egy másik színésszel terjedtek el ezek a tények, hát az az igazság, hogy eredetileg egy másik színésszel terjedtek el. Az eredeti célpontjuk ugyanis nem Chuck Norris volt, hanem Vin Diesel. 2005. március 4-én mutatták be a mozikban a The Pacifier, vagy magyarul Gorilla bácsi című filmet a mozikban, és amúgy őszinte leszek. Én akkoriban épp kamasz voltam, hogy pont a szülinapomon volt a bemutatója, és elmentem a moziba megnézni kamaszként, és amúgy nekem tetszett. Egy nagyon idióta akciófilmről van szó. Az a lényeg, hogy Vin Diesel egy ilyen elit kommandós, egy Navy SEAL, akinek meg kell védenie egy tudós gyerekeit, miközben a tudós felesége elutazik Svájcba, hogy megszerezzen valami adatokat egy széfből. A lényeg az, hogy Vin Diesel egyedül marad 4 gyerekkel, meg egy kisbabával, és akkor gyakorlatilag egy ilyen baby csőszként kell beolvadnia az ilyen kertvárosi környezetbe, és akkor a bazi nagy darab izmos kommandós, az gyakorlatilag egy ilyen kis babysitterré avanzsál, meg közben nyilván jönnek a ninják és támadnak a gyerekekre, szóval meg kell így védeni tőlük őket. Oké, a Gorilla bácsi az egy elég elborult akciófilm volt, tele akciójelenetekkel, meg ilyen humoros vígjátékelemekkel, de mondjuk ugye a kor popcorn moziaiba szerintem abszolút beleillik. Ennek ellenére Vin Dieselnek volt egy ilyen elég kettős megítélése akkoriban. Egyfelől az emberek többsége amúgy a Ryan közlegény megmentéséből ismerhette, ahol hát nyilván nem utolsó sorban Spielberg rendezésének köszönhetően egy sokkal komolyabb színészi oldalát ismerhettük meg a csávónak. Meg aztán azt is lehetett tudni ekkorra, hogy együtt dolgozik Sidney Lumet-vel a Find Me Guilty-ben, ahol egy önmagát védő maffia vezér szerepébe bújt, megint csak egy sokkal komolyabb, egy ilyen visszafogottabb dráma, ahol tényleg egy komoly szerepet játszik el. Ugyanakkor meg olyan popcorn mozikba szerepel, mint mondjuk a Halálos Iramban, ahol a Dom Toretto szerepébe bújik, meg hát eleve amúgy milyen név ez, hogy Vin Diesel, tehát hogy ez egy ilyen tipikus ilyen full macho művésznév, és hogyha meghalad az, hogy Vin Diesel, akkor nem egy érzékeny lelkű színészre gondolsz. De ugyanakkor meg tudjuk róla, hogy nagy rajongója volt a brit színháznak, és Judi Dench meg Maggie Smith öltözője előtt virágokat hagyott, hogy megnyerje őket a Riddick krónikái egyik szerepére. Szóval, hogy mondom, egy ilyen nagyon fura, kettős emberke volt. Az egyik oldalon egy alacsonyra értékelt akciószínész, a másik oldalon meg egy olyan színész, aki valami komolyabbat ki akar hozni ebből a mesterségéből. És akkor jön egy ilyen film, ahol kifejezetten egy ilyen kettős szerepbe bújik, hogy egyik oldalon egy kommandós, aki érted ninjákkal verekszik, meg akciójelenetekbe szerepel, a másik oldalon meg egy babysitter, aki pelenkát cserél, meg a kamaszlány érzelmi világával foglalkozik. És ez a bizarr kettőség volt az, ami megragadta a korabeli internetezők fantáziáját. A Something Awful fórumon indult egy thread, hogy posztoljátok a Vin Diesel tényeiteket. És bizony, itt elindultak azok a tények, amiket ma már jól ismerünk Chuck Norrisszal, hogy tud osztani nullával, meg elverte a falat teniszben.
És aztán jött egy bizonyos Ian Spector, aki meglátta ezt a rengeteg tényt, és kitalálta, hogy ha az összeset összegyűjti egy nagy adatbázisba, akkor le tud fejleszteni egy olyan oldalt, ahol egy gomb megnyomására kapsz egy random Vin Diesel tényt. Meg is csinálta, posztolta a fórumra, és ez egy ilyen jó szórakozás volt. Mivel ez az oldal egész népszerű lett, kitalálta, hogy igazából más színészekkel, más hírességekkel is lehetne ugyanezt csinálni. Úgyhogy kiírt egy szavazást arról, hogy ki legyen a következő célpontja ezeknek a random tények oldalnak. És bár Chuck Norris nem szerepelt a felsorolt 20 híresség közül, annyian írták neki, hogy Chuck Norris legyen, hogy végül Chuck Norrisszal csinált egy ilyen oldalt. És hirtelen mindenki rájött, hogy ezek a viccek sokkal viccesebbek Chuck Norrisszal, mint Vin Diesellel. És ez az egész egy hatalmas, globális fenomén lett. Mindenki Chuck Norris vicceket posztolt, iszonyú mennyiségben születtek az ilyen poénok, egy ilyen félistenszerű karakterről, aki mindenre is képes. Végül aztán odáig fajult a dolog, hogy Ian Spector egy ponton egy könyvet akart kiadni ezekről a tényekről, amiket amúgy nem ő írt, csak összegyűjtötte, és egy olyan emberről szólnak, aki egy teljesen másik ember, akinek így meg kéne kérdezni. Na mindegy, Chuck Norris be is perelte amúgy Ian Spectort ezért az egész könyvért. De oké, álljunk meg itt egy pillanatra. Ebből most már kb. Látszik, hogy ezek a Chuck Norris mémek hogyan indultak el, hogyan lett ő a főhősük, és hogy hogyan terjedtek el az interneten. De arra még mindig nem kaptunk választ, hogy miért épp ő? Nos, ahhoz, hogy ezt megértsük, az egy kicsit jobban ismerlünk kell Carlos Ray Norris egész életét és munkásságát. Következzen néhány meglepő tény Carlos Ray Norrisról, amiket még biztos nem hallottál. 1940-ben született Oklahomában. 18 évesen katonának állt az Egyesült Államok légierejéhez, a bázisok védelméért felelős földi személyzet tagjaként. Dél-Koreába került az Osan légi támaszponthoz, itt kapta meg becenémnek a Chuckot, és itt kezdett el először a harcművészetekkel foglalkozni, megtanulta a koreai Tangsudót, ebből lett később a Taekwondo. Később Kaliforniába került, itt szerelt le 1962-ben. Az eredeti terv az volt, hogy rendőrnek áll, ám amíg a várólistán volt, kitalált, hogy inkább alapít egy karateiskolát. Ezzel együtt elkezdte komolyabban venni a harcművészeteket, és elkezdett versenyekre járni. Kifejezetten jól teljesített. Éveken át volt az Egyesült Államok karate bajnoka, és mint ilyen az iskolája egyre több és több helyszínnel bővült, és egy hatalmas franchise lett belőle. A 60-as évek végére Chuck Norris neve meghatározóvá vált a karatéban. Ennek köszönhetően nem is meglepő, hogy szerzett egy igencsak népszerű harcművészetekben szintén jártas barátot, ami teljesen más irányba terelte az életét. 1968-ban egy karate versenyen találkozott először Bruce Lee-vel, és kettejük között egy nagyon szoros barátság, illetve munkakapcsolat alakult ki. Bruce Lee annyira nagyra értékelte Chuck Norris munkásságát, hogy amikor először volt lehetősége, hogy saját maga rendezen egy akciófilmet, a Sárkány útját, akkor őt hívta meg a film főgonoszának szerepére. A film elképesztően nagy siker volt Hongkongban, és ezzel együtt természetesen az Egyesült Államokban is. Így már nem csak a harcművészetek rajongói, hanem az átlag akciófilm nézők is megismerkedhettek Chuck Norrisszal. A 70-es években a karate iskolájának egyik híres tanítványa Steve McQueen arra buzdította, hogy vegye egy kicsit komolyabban ezt az egész színészmesterséget, hiszen a harcművészetekhez már úgy is ért, hogyha ezt egy színészkedéssel ki tudja egészíteni, akkor baromi sikeres akciófilmsztár lehet. Chuck Norris meg is fogadta a tanácsát, egyre többet járt ilyen színészképzésekre, meghallgatásokra, és végül az 1977-es Breaker, vagyis Országúti bunyós című filmmel tényleg be tudott törni az akciófilmiparba. Ebben egy kamionsofőrt alakít, aki miután a testvére eltűnik egy városban, ahol nagyon korrupt a rendőrség, oda megy, és a kamionos haverjaival leszámolnak a korrupt rendőrséggel. A következő években több, egyre nagyobb, de azért még független akciófilmnek a főszerepét is eljátszotta, mint például a Good Guys Wear Black, vagyis a Jó fiúk feketében járnak címűt, ám ezt a filmet annyira nem vették még komolyan a hollywoodi stúdiók, hogy Norris a rendezőkkel közösen saját pénzükön szerveztek egy országos turnét, hogy vetítsék a filmet. A film jócskán visszatermelte így a költségvetését, és ezzel finanszírozva voltak a következő Chuck Norris akciófilmek, és így 1982-re már eljutottunk oda, hogy a Néma dühöt már a Columbia egy nagy hollywoodi stúdió kiadásában mutatták be. Norris a 80-as években bebetonozta magát az amerikai akciófilmek főszerepébe. Kezdve ott, hogy a harcművészeti tudása teljesen komolyan vehető volt, tehát a bajnoki címeit senki se tudta elvitatni tőle. Emellett pedig a színészi képességei pont annyira voltak elégségesek, mint bármelyik másik 80-as évekbeli akciófilm sztáré. És mindemellett még úgy nézett ki, mint egy ilyen
igazi, hagyományos, amerikai, nyugati, macsó sheriff. Gyakorlatilag olyan volt, mintha összegyúrtad volna Bruce Lee-t és Clint Eastwoodot, és ez a kombináció pedig nyilvánvalóan működött. 1983-ban a Magányos Farkas című filmben alakított először egy texasi kopót. A texasi rangerek egy nagyon sajátos rendőrségi ága a texasi államnak. Gyakorlatilag ilyen vadnyugati serifekként működnek, akik az egész államra vonatkozó nyomozási feladatokat látják el. A film hatalmas siker volt, úgyhogy kvázi adta magát, hogy egy tévésorozatban gyakorlatilag folytatást kapjon. A Walker a texasi kopó nem egy direkt folytatása a Magányos Farkasnak, de annak ellenére, hogy Chuck Norris nem ugyanazt a karaktert játsza el, és nem ugyanaz a sztori, nyilvánvalóan egy ilyen spirituális folytatása az egész. A címszereplő Cordell Walker, rendőr őrmester, egy ilyen texasi nyomozót alakít, aki amellett, hogy vietnámi veterán, profi harcművész is. Az ereiben ráadásul nem csak az igazi amerikai texasi vért csörgedez, hanem cherokee indiánok is. Ezt amúgy Chuck Norris magáról is szokta mondani, hogy félig indián, viszont erről a tényről elég sok cáfolatot is találtam, úgyhogy megmondom őszintén, én nem tudom egyiket sem biztosan kijelenteni. Lényeg az, hogy Chuck Norris ezt szokta magáról mondani, hogy ő félig indián. A sorozatban ez a Walker társaival együtt járja Texast, és mindenféle városokban mindenféle helyi ügyeket segít megoldani, mindig oda megy, segít a helyi igazságszolgáltatásnak, az elesett embereknek, és mindig győz a törvény, és győz az igazságszolgáltatás, és a gonosz, rosszindulatú, törvényszegű emberek mindig megkapják a méltó büntetésüket. Egy kicsit ilyen megmosolyogtatóan egyszerű ez a sorozat, de tényleg ne felejtsük el, hogy a 90-es évekről van szó, akkoriban azért a legtöbb ilyen tévés produkció így dolgozta fel ezeket a sztorikat. Olyan zseniális pillanatokat köszönhetünk ennek a sorozatnak, mint amikor Walker barátai épp mennek az esküvőre, igen, van benne egy esküvő epizód, szóval mennek épp az esküvőre, és a kocsiukban viszik Walker smokingját, amiben majd az esküvőn lesz, és nagyon megbíztuk, hogy nagyon vigyázzanak erre a smokingra, mert ő nagyon izgul. Útközben hívást kapnak, hogy egy bankrablás van kialakulóban, és csak 3 sarokra van tőlük, úgyhogy gyorsan oda kanyarodnak és oda mennek. Odaérkezve látják a bankrablókat kijönni a bankból. Gyorsan lefékeznek, oda rohannak és elkezdenek bunyózni a bankrablókkal, ám kiderül, hogy az egyik bankrablónál nem csak pisztoly, hanem egy kézigránát is van. A gránát begurul a kocsi alá, és... A sorozat, mondom, alapvetően 2 nagy üzenetről szól. Az egyik, hogy az igazságszolgáltatás és a törvény jó, a másik oldalon meg rendszeresen fel van hozva Walkernek az indián múltja, és hogy ezek az őslakos indiánok valami olyan tudás birtokában voltak, ami valahogy jobb és több, mint amit a telepesek idehoztak. What are you doing? Plane crashed here. Szóval igen, a sorozat tele van ilyen vicces pillanatokkal, amiről nem is érti az ember, hogy ezt most az alkotók tényleg elhitték, hogy az emberek nem fognak nevetni rajta. Mert hogy amúgy full komolyra van véve a sorozat. Vannak benne viccek, de ezek a jelenetek, ezek a komoly jelenetek. Lényeg a lényeg, Chuck Norris már amúgy is népszerű volt a 80-as évekbeli akciófilmjei miatt, de ezzel a sorozattal kapott igazán full globális népszerűséget. Walker karakterével több mint 100 országba eljutott, rengeteg nyelvre lefordították a sorozatot, és mindenütt egy ilyen teljesen háztartásbeli névvé vált. És nyilván, hogyha látjuk a sorozatból ezeket a misztikus, hősi, spirituális jeleneteket, amiket Walker karaktere lenyom, és mindeközben egy olyan profi harcművész, hogy bárkit legkörbepörgő rugásozik, akkor nem annyira meglepő az, hogy róla ilyen viccek elkezdtek elindulni. Viszont volt még egy együttállás, ami miatt 2005 márciusában pont annyira népszerű volt egy ilyen poén karakterként Chuck Norris, hogy róla kezdtek el ezek a tények elindulni. Tudni kell, hogy 2004 novemberében a Vivendi média konglomerátum eladta egy csomó csatornáját az NBC-nek, így létrejött az NBC Universal hatalmas nagy monstrum. Ebben beletartozott a USA csatorna is, ahol rengeteg Walker a texasi kopó ismétlés futott. Ennek örömére az NBC késő esti talkshowját vezető Conan O'Brien kitalálta egy poénból, berak az asztala mellé egy Walker a texasi kopó kart, amit bármikor meghúzhat az adás közben, és így bejátszik egy random Walker a texasi kopó klippet. És bizony, ez nem csak egy egyszeri dolog volt 2004 novemberében, hanem a következő hónapokban egy rendszeresen visszatérő elem volt, hogy Conan O'Brien
Chuck Norrisszal poénkodik és bejátsza ezeket az őrülten elborult jeleneteket egy teljesen másik közönségnek is, akik, bár lehet, hogy hallottak a sorozatról, nem látták, hogy milyen elborult őrültségek vannak benne. És igen, a földnyalós klipnél hallhattátok ti is ezt a háttérnevetést. Ez azért van, mert a Conan O'Brien műsorából vettem ki én is ezt a jelenetet, mert én is ott láttam, és bizony, 2005 márciusáig egészen eltartott ez a poén, hogy Conan O'Brien a műsorában folyamatosan ekézi Chuck Norrist, így amikor a Something Awful fórumon felmerült, hogy ki az a poénos megítélésű macho akciófilm hős, akiről lehet-e ilyen tényeket csinálni, elég adott volt, hogy mindenkinek Chuck Norris jutott először az eszébe. Hey, I like you a lot! I like you too! Hey, is this guy gonna hurt me? No, he likes you! He likes you! Persze ez nem jelenti azt, hogy Chuck Norris lenne az egyetlen, vagy az, hogy a legelső, akiről ilyen viccek kezdtek terjedni, csupán az, hogy ő lett a leghíresebb és a legnagyobb azokban az országokban, ahol a Walker a texasi kopó futott. Így történhetett meg az a már emlegetett eset, hogy amikor az M0-ás északi híd építkezése erősen késett, és valamivel fel akarták tartani a lelkesedést, hogy az emberek ne azért haragudjanak, hogy még mindig nincs kész a híd, akkor kiírtak egy szavazást, hogy az internet népe dönthesse el, hogy hogyan hívják a hidat. Bármilyen nevet be lehetett küldeni, nem volt semmi előre meghatározott, igazából semmilyen kritérium, úgyhogy nyilván épp a Chuck Norris viccek nagyon népszerűek voltak ekkor, úgyhogy Chuck Norris vezette a listát. Aztán végül rájött az állam, hogy ez így nem lesz annyira jó, akkor kitalálták, hogy csak magyar és elhunyt emberekről lehet elnevezni, aztán végül Megyeri híd lett a neve, mindegy. Elkaszálták ezt az egészet, de nagyon sokak szemében a Megyeri hídnak még mindig igazából Chuck Norris híd a neve. Nem is véletlen, hogy idén a kis mini szobrairól ismert Kolotkó Mihály pont a Megyeri hídhoz tervezte a kis mini Chuck Norris szobrát, ami a pesti oldalon megtekinthető. Indiában például egy helyi akciószínész, Rajinikánt az, akiről ugyanezek a viccek elterjedtek. Nyilván, hogyha keresünk jeleneteit, akkor kiderül, hogy ő is egy ugyanolyan túlzóan macho akciószínész, mint Chuck Norris. Az egyik jellegzetes mozdulata például az, hogy mindig a bedobva rakja a cigit a szájába. Ebben a következő jelenetben például konkrétan egyetlen pillantásától gyullad meg a gyufa. Na dohányzol már? 2012-es egyiptomi elnökválasztásokon az egyik jelöltről, Osmar Szulejmánról kezdtek el hasonló tények elterjedni, bár ott nyilván még jobban ironikus volt az egész, hiszen pont az őt ellenzők tábora volt az, aki ezeket a vicceket terjesztette. És persze ne higgyük azt, hogy 2005 előtt ne léteztek volna ilyen viccek. Ha belegondolunk, a tipikus játszótéri poén az én apukám erősebb a tiédnél, meg hogy miket tud az én apukám csinálni, azok pontosan ugyanezek a viccek, más körítésben. Vannak olyanok, akik amúgy a Chuck Norris vicceket is visszadátumozzák a 80-as évekre, ám ennek semmilyen megerősítését nem találtam, viszont olyanokat találtam, akik emlékeznek mondjuk MacGyveres viccekre, és tekintve, hogy az a karakter is ilyen mindent is megoldani képes, ez nem lenne annyira meglepő, hogy vele is terjedtek ilyen poénok. De ha akarunk valami kézzel foghatót, vagy hát szemmel nézhetőt, akkor az SNL-nek volt egy ilyen visszatérő poénja a 90-es években, a Bill Bresky jelenetek. Ezekben a jelenetekben mindig egy ilyen utazó ügynök konferencián ott lévő utazó ügynökök beszélnek egy jelen nem lévő kollégájukról, Bill Breskyről. És nyilván részegen túlozva, egyre nagyobbakat mondva próbálnak sztorikat mesélni, hogy milyen legendás csávó, és bár én nem találtam konkrétan olyan Chuck Norris viccet, ami innen lenne idézve, tök egyértelmű, hogy ugyanerre a sémára épülnek fel a Chuck Norris viccek is. Na de egy fontos kérdés még maradt. Mit szólt maga Chuck Norris ezekhez? Ahogy már említettem, Ian Spector volt az, aki a Something Awful fórumot látva létrehozta a chucknorrisfacts.com nevű oldalt, és aztán nyilván a népszerűségből fakadóan valahogy pénzt is akar csinálni ebből az egészből. Első lépésként nyilván telepakolta reklámokkal az oldalt, ezeket megtaláltam ilyen kommentekként, de utána kitalálta, hogy a legendás angol kiadóval, a Penguin Books-szal együtt kiad egy könyvet a Chuck Norris tényekből. A sztori szerint személyesen is találkozott Chuck Norrisszal, aki egy privát beszélgetésben elmondta neki, hogy viccesnek találja azt az egészet, és kvázi áldását adta rá, viszont mégis amikor a könyv megjelenése közeledett, 2007 végén egy pert indított Ian Spector és a Penguin Books ellen, nyilvánvalóan azért, mert visszaélt a könyv a nevével és meg akarta akadályozni a kiadatását, vagy, és lássuk be, ez a valószínűbb, valami kis kifizetést akart belőle. Viszont annak ellenére, hogy 2007 végén baromi nagy csínadarattával és média felhajtással beperelte az
írót és a kiadót, végül 2008-ban teljesen visszavonta a pert, és nem lett belőle semmi. Azóta több különböző könyv is megjelent itt Chuck Norris tényekként, és a későbbieken elég sokan már Chuck Norris is feltűnik szerzőként, nyilvánvalóan így a szerzőjogokból is kapva. Én valószínűleg tartom, hogy valamilyen bíróságon kívüli megegyezés keretében belül ez lett végül a megoldása a pernek. Lényeg, hogy Chuck Norris tényleg egy kicsit más volt, mint a korabeli akciósztárok. Nyilván azokra a természet feletti legendás dolgokra nem képes, amikről a viccek szólnak, viszont azért ő többet tudott, mint más akciósztárok akkoriban. Van egy nagyon híres sztori vele kapcsolatban, amit az önéletrajzi könyvében ír le. Akkoriban már futott a Walker Texasi kopó sorozat, tehát a 90-es évek közepén járunk, viszont még nem volt akkora szupersztár, hogy mindenhova ilyen kísérettel menjen. Egy nap egyedül sétált Dallasban az utcán, amikor két rabló odajött hozzá, hogy kést rántottak, és hogy kérik a pénzét. Mire ő kérdezte, hogy hát, bocsi srácok, de tudjátok, hogy én ki vagyok? És ők megmondták, hogy persze tudjuk, azért akarunk kirabolni, mert hogy te ilyen tévésztár vagy, és biztos van egy csomó pénzed. És aztán, hát mire kijöttek a rendőrök, azt látták, hogy így a két rabló, azok konkrétan ilyen nyílt törésekkel fekszenek a földön és szenvednek, Chuck Norris meg csak így áll a falnak dőlve, és akkor a rendőrök is megkérdezték a rablóktól, hogy de hogy így, te tudjátok, hogy kibe kötöttetek ti bele? És hogy mondták, hogy hát igen, tudják, de hogy ők azt hitték, hogy amit a tévében látnak, az egész csak kamu. És hogy így nem kamu. Tehát, hogy Chuck Norris tényleg meg tudja csinálni azokat a bunyókat, amiket látunk a filmjeiben, meg a sorozatban. És tehát az összes többi akciósztáron is látszik, hogy igen, tehát vagy testépítők voltak, vagy pankrátorok, vagy ilyesmi, de mind közül tényleg Chuck Norris volt az, aki a legnagyobb teljesítményeket tette le a harcművészetekben, és hogy effektíve tényleg meg tudja védeni magát az ilyen rátámadóktól. Szóval hogy ez is egy kicsit talán közrejátszhatott abban, hogy róla terjedtek el ezek a sztorik, talán ez a rablós történet kapcsán is. Szóval tényleg Chuck Norris egy ilyen népmesei hős volt. A valóságban is, és a kis meg a nagyvásznon is. Azóta amúgy megöregedett, most idén ünnepli a 84. születésnapját, és már filmekben sokkal kevésbé játszik, helyette most már sokkal inkább arra tette fel az életét, hogy így a teremtés elméletet népszerűsítse az interneten, és elég ilyen komolyan fundamentalista vallásos irányba elment, és amúgy amikor szó volt ezekről a Chuck Norris-os viccekről, akkor egyszer konkrétan azt mondta, hogy igen, nagyon viccesnek találja, de hogy valójában ezeket inkább Jézussal és Istennel kéne mondani, és akkor úgy lennének igazak, ezzel pedig kezdjen mindenki azt, amit akar. Ti mikor hallottatok először Chuck Norris vicceket? Melyik a kedvencetek? Már múltkor írtam egy közösségi posztot, de itt most megint mondom azoknak, akik azt nem látták, hogy szívesen várom a legviccesebbeket a kommentekbe, és hát szavazatok az összesre, és akkor majd a tetejére kijön az, amit tényleg a legtöbbeknek tetszik. Beszélgessünk a kommentekben, a Discord szerverünkön, ehhez linket találtok a leírásban, azért is érdemes ide jönni, mert akkor biztos nem maradtok le a streamekről, ahol előre is szoktam szólni, hogy mikor lesz, meg nyilván az induláskor is. Mint mindig, most is nagyon sokat segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok, követtek mindenfelé, TikTokon, Instán, Threads-en, stb. Várlak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.